Megy. Megyünk már! Jobb, mint az Audi! Geci! Várjál! Driftelünk egyet mindjárt. Azaz! Jobb, mint a május elsőjén! Jesus Christ! Yeah! Van roller, jó, nem az a... Geci! Jó, oké. Nézd oda, mennyi mindent vettünk! Egy egész fizetésem oda van. Persze. Az a viszlek, te részegdisznó. Az a húzlak, te részegdisznó. Szágodunk. Most már annyira. Húzz anya. Leszálljak. Nem kell, leszálljak. Kösz szépen. Nézd, azt elmegy. Itt hagyott. Vágsz? Szóljad te. Itt hagyott. Most hát befogod. Nézd oda. Oké, ezt mindet én eszem meg. See you later. See you later.